Marcinak, vagy Gábornak, azt nem tudom kinek adni vissza a szót. Gábornak. Köszönöm, hogy meghallgattak. Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagyon jó érzés látni, hogy ilyen sokan eljöttek, hogy ma délután meghallgassanak bennünket. Szeretnék ez, hogy jól hallanak-e hátul, hogy hangerőben rendben vagyok-e, tekerjek-e lejjebb vagy följebb a hangerőm, de így látom a bólogatásban, hogy rendben lesz. Köszönöm szépen. Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket, köszönöm én is a meghívást, és nagyon köszönöm, hogy ilyen tényleg nagyon szép, nagyon gyönyörű helyen tudunk egymással találkozni. Mivel a ciklus nagyjából feléhez érkezünk, ilyenkor talán nem hiába való, hogyha vonunk egy mérleget és megnézzük azt, hogy mi történt az elmúlt 2 évben, amióta ugye országgyűlési választásokat tartottak Magyarországon. És én nyilvánvalóan nem csak a többi párt, hanem a saját pártunk házatáján is körül fogok nézni, de mivel ugye nem mi vagyunk kormányon, ezért a mérlegkészítésnek nyilvánvalóan a kormány munkája teszik ki a nagyobb részét, hiszen ők kapták a magyar társadalomtól a felhatalmazást arra, hogy valamit kezdjenek az ország problémáival, így elsősorban az ő munkájukat lehet értékelni. Nem lesz persze túlságosan kedvezítő, ezt előre is mondom, tehát ha bárki azt hitte, hogy itt most majd én örömre tudom őt deríteni, akkor annak lehet, hogy csalódást fog okozni. Nagyon szeretném, de nem humorista vagyok sajnos, hanem az igazságról kell beszélni. És az igazság pedig eléggé elszomorító az ország helyzetét megnézve. Itt van például mindjárt Schmidt Pálnak a hangosabban, vagy nem tudom, az úr mindig jelez nekem valamit. Nem hangosabban szóljak? Tehát Schmidt Pál helyzetére egyből rátérve, Schmidt Pál azt gondolom, hogy nyilvánvalóan nem akarom őt a baloldali elődökhöz hasonlítani, de amit tegnap tett, az sajnos ebbe a sorba löki őt. Ugyanis ez a következmények nélküli országnak a folytatása. Hogy itt bármi ráfér a politikusoknak az arcára. Bizonyára önök is hallották, vagy sokan látták is az ő 15 perces nyilatkozatát, amit tett. Ahhoz nem volt bátorság, hogy ezt élőben tegye meg, hogy ez egy felvételről sugárzott beszélgetés volt, és az újságíró, aki látta, hát az egy kérdést nem tett föl valójában. Az csak állított és dicsérte a köztársasági elnök urat, akinek micsoda támadásokat kell elviselnie. És micsoda nehéz neki ez bizonyára lelkileg. Hát mindannyian nagyon nehéz lelkileg, nem? Hát tegye már fel a kezdetének, az élet nem nehéz, meg olyan könnyű minden. Hát ő köztársasági elnök, persze, hogy nehéz a helyzete. De egy újságnak nem ezt kell megkérdeznie, hanem azt kéne megkérdeznie, hogy nem érzi ezt szégyennek, az ország szégyenének azt, hogy még mindig köztársasági elnök. Ezzel kellett volna kezdeni a beszélgetést. Egyébként, majd figyeljék meg, esetleg valaki meg tudja nézni még az internetről ezt a videót, hogy elszólja magát a köztársasági elnök úr. Védi a mundér becsületét és elmondja, hogy ez a legjobb tudása szerint írt ezt a dolgozatot, ami ugye szinte egy egybefüggő idézet, csak nincs megmondva, hogy kitől. És ugye a 12. perc táján van egy olyan mondat, amikor azt mondja, hogy megcsináltuk a dolgozatot, én meg megvédtem. Én hallgassák meg! Egy freudi elszólás. Megcsináltuk a dolgozatot. Hát én saját magamnak írtam annak idén a szakdolgozatomat, meg úgy tudom, hogy mindenki egyes szám első személybe szokott doktori disszertációt írni, és ő elszólja magát, hogy megcsináltuk. Ugye van, amikor tényleg az ember ugye hamarabb utolérik a hazug embert, mint a sánta kutyát, egy ilyen szituációban az ember tényleg szinte tudattalanul is elárulja önmagát. Hát én úgy gondolom, hogy itt ez történt. Ők valóban megcsinálták ezt a doktori disszertációt többen, és ő megvédte. Hát gondolom, nem volt meg támadás, ami elől meg kellett védenie. És hozzáteszem egyébként, a Schmidt Pálnál járunk, azért nagyon szívesen megnézném mondjuk Pintér Sándor, az összes többinek az ilyen doktori kinevezésével kapcsolatos írományait és tudományos munkásságát. Ez nem csak Schmidt Pálnak a sora, azért nagyon sokan vannak ilyen Foxy-Maxi diplomával, meg Foxy-Maxi doktorival. De ő mégiscsak köztársasági elnök, az állam első embere. És megmondom őszintén, engem sok volt. Sok volt az, hogy ő úgymond sportemberi múltján hivatkozva azt mondja, hogy most küzdeni akar. Én ezt tisztelem a sportembereket, és tisztelem, hogyha valaki küzd és meg akarja védeni a becsületét, és egyébként kívánom neki tényleg a legőszintében, hogy védje is meg. Ugye azt mondta, hogy most írni fog egy új doktori disszertációt, kívánom, hogy ez sikerüljön neki, 70 évesen nagyszerű dolog volna, írja meg, védje meg, de addig mondjon már le. Hát vonuljon vissza, és tényleg szálljon erre sok időt és energiát, hogy
idézetek föl legyenek tüntet, vagy honnan valóak, azért mégiscsak idő kell, a köztársasági munkával ne terhelje ezt a fontos foglalatosságát, mert neki joga van ahhoz, hogy a becsületét megvédje, de ahhoz viszont nincs, hogy az egész ország becsületét szétverje. Mert a köztársasági elnök az az országnak, az államnak a szimbóluma. Ugye sérthetetlen is egyébként jogilag, ugye nem lehet perelni. Tehát én mindenképpen elvártam tőle, hogy lemond, és hozzáteszem, hogy ez valójában nem csak az ő szégyene, hanem azok is, akik őt kinevezték. Ugyanis azok, akik őt kinevezték, személy szerint maga a miniszterelnök, most úgy teszik, hogy neki semmi köze nem lenne hozzá. Most szinte a felelősséget nem vállalja, pedig általában az ember azt gondolom akkor jár el helyesen, hogyha azért, amit tett, vagy akit a fejére szabadított az országnak, azért vállalja a felelősséget. És Orbán Viktor most úgy tesz, hogy hát nekem semmi közöm hozzá, ez a köztársasági elnök, ugye majd ő eldönti. Hát nem ez a helyzet. Egyáltalán nem ez a helyzet. És én azt gondolom, hogy olyan mértékben károsult, roncsolódott a köztársasági elnöki hivatalnak, a köztársasági elnöknek a tisztsége, hogy ezek után hogy várja el a magyar emberektől bárki, hogy tisztelje ezt a tisztséget, hogy tisztelje a köztársasági elnököt. És itt már nekem nem elég az, hogy majd, mert szerintem egyébként Schmidt-Pálnak meg vannak számlálva napjai. Tehát én nem tudom elképzelni, hogy ez az egész így sokáig folytatható. Az ő doktoriát az arra illetékes testület visszavonta. Hát én nem tudom, miről beszélünk. És biztos, hogy előbb-utóbb elfogy körülötte a levegő, vagy legalábbis én úgy érzem. De akkor nem hiszem, hogy elegendő az, hogy őt lecseréli a Fidesz majd Martonyi Jánosra. Cseverből vederbe. Igenis, a Jobbiknak kezdetektől fogva az az álláspont, hogy a köztársasági elnök az legyen minden emberé. Tehát válasszuk meg, mi? Válasszon a társadalom, az emberek válasszák meg, és akkor valóban van legitimitása. De annak, hogy egy párt vezetője kinevezi, aztán amikor meg baj van, akkor úgy teszik, hogy nem lenne hozzá semmi köze, így nem állapot, és valóban szükség van arra, hogy most helyreállítsuk ezt a megrodjant tiszteletét a köztársasági elnöki hivatalnak. De ez viszont nem megy másképp, csak hogyha a magyar emberek választják meg. Tehát ennyit így előjáróban, hogy hát ugye szokva, hogy fejétől bűzlik a halál, ez most tényleg szószoros értelmében igaz Magyarországra sajnos. Ugye azt mondom, hogy eltelt 2 év a kormányzásból, azért azt is el kell mondanom, hogy a választásokon kialakult politikai helyzet, hogy 2/3-os kormánypártunk van, annak egy több szempontból nagyon tragédiának érzem a 2/3-ot. Szerintem, és ezt most még jobbikos mondom, hogy, és magunkra is igaznak érzem, nem jó, és ne is legyen többet ön, hogy egy pártnak 2/3-a van. Mert ezzel sajnos egyszerűen a pártokból, meg általában úgy tetszik az emberekből, az ilyen korlátlan hatalom a legrosszabbat hozza ki. A Fidesz alapvetően is jellemző volt a Fideszre az arrogancia. Hát ez most aztán tényleg a csúcsát éri meg. Ugye a választási ígéreteinkből szinte egyetlen egy ígéretet teljesítettek, sőt csak egyet, ez pedig csak a Fidesz. Volt egy ilyen választási ígéretük, ezt teljesítették a 2/3 birtokában, mindenhol csak a Fidesz. És most már tényleg a félelem igazgat. És a 2/3-dal az is a problémám, hogy igazándiból számszerűen a választójogi törvényből fakadó megérdemelt, de erkölcsileg én úgy érzem, hogy nem. Emlékezzenek vissza 2010 előttre. Azért nyert a Fidesz ilyen nagy arányban választást, mert annyira jó volt ellenzékben. Mert annyira bátran kiállt Medgyessy, Gyurcsány és Bajnai ellen, hogy az emberek azt mondták, hogy na hát, ilyen ellenzéki párt, ezt kormányra kell juttatnunk, hogy szavazzunk meg 2/3-dal. A Fidesz mit csinált? 8 évig lapított. És úgy gondolkodott, hogy minél rosszabb az országnak, mivel nincs nagyon más rajtunk kívül, annál jobb lesz majd nekem. Hát ez az egyik legjobb forgatott taktika. Az egy más dolog, hogy bejött sajnos. De ha belegondolunk, azért ez egy ilyen elég ebből jött győzelem. És ami ebből jön, az ebből is fog elvészni, attól tartok, illetve nem tartok tőle, de ők tarthatnak. Tehát nem egy megérdemelt győzelem ez, azért ezt ismerjük el. Nem dolgoztak meg érte, sőt lapítottak érte. És csak annak köszönhető, hogy a magyar ember jó hiszemű, meg hogy a magyar emberek nem tudták, hogy van más alternatíva is. És ezzel a 2/3-dal kezdődünk, hogy most tényleg azt csinálnak, amit akarnak. És miért szavaztak az emberek egyáltalán rájuk? Hát én 3 dolgot tudok mondani. Az egyik az azt ígérték 1 millió munkahelyhez. A másik azt mondták 2 hét alatt közbiztonság. A harmadik meg az, hogy elszámoltatás. Most nézzük meg ezt a 3-at. Hogy van-e 1 millió munkahely, vagy látszik-e 1 millió munkahely, lett-e 2 hét alatt közbiztonság, és van elszámoltatás. Na most nyilvánvalóan lelövöm a poént, de nem egyik sem. Hát se 1 millió munkahely, se közbiztonság, se elszámoltatás. És ugye 1 millió munkahelyet 10 év alatt ígértek, de most már eltelt 2. Tehát már, hogyha matematikailag jól számolom, olyan 200 000-nél kéne már pluszba járnunk.
200 000 munkahelynek kellene már lennie. Nem tudom, önök itt Békés megyében, Sarkadon, környéken érzik ezt a dübörgő panonkumát. És lehet persze azt mondani, hogy világválság van, lehet azt mondani, hogy nagyon nehéz örökség volt az előző kormány után átvenni a kormányutat, de nem lehet az idők végezetéig erre hivatkozni. De még talán ennél is könnyebb lett volna közbiztonságot teremteni. Azt nem mondom, hogy 2 hét alatt, mert aki azt mondja, hogy 2 hét alatt közbiztonságot lehet teremteni Magyarországon, az hazudik. Az hülyének nézi az embereket. És mindannyian tudjuk, hogy nem lehet. Ez csak egy olcsó választási ígéret volt. De 2 év alatt viszont lehet. És 2 év pedig már eltelt. És nem érzünk semmit. Azt érezzük, hogy a rendőrök, vagy arra Tamás is célzott, amikor megjelenik a Gárda, a Jobbik, vagy a polgárőrség, akkor számlálatlanul vannak rendőrök. Nem is tudom, hogy ennyi rendőr van Magyarországon. Én még nem találkoztam ennyi rendőrrel, csak a mi rendezvényeinken. De úgy tűnik, hogy amikor mi megjelenünk, akkor van sok rendőr, akkor mindig akad. Én Megyes Egyházán el is mondtam, hogy régi vicc, de sajnos még mindig igaz, hogyha valakinek betörnek a házába vagy a kertjébe, akkor nehogy azt mondja a telefonba, hogy hív segítséget a rendőrnek, hogy jöjjönek gyorsan, mert itt van a kertemben valami betolakodó, mert nem fog kijönni a rendőr, mert nincs, mert éppen el van vezényelve egy jobbikos tüntetésre, hogy feloszlassa. Azt kell mondani, hogy tisztelt kapitányság, a kertemben ott van 2 gázlista, jöjjönek azonnal. És higgyék el, hogy helikopterekkel fognak a házba körözni. 500 rendőr lesz ott abban a pillanatban, még lehet, hogy a hadsereg is. Már nem létező hadseregünk persze. És most viccel meg nevetünk rajta, de ez az igazság, sajnos. Ez az igazság, hogy egy ilyen tragikomikus országban élünk. És Pintér Sándor, hogy ez is mennyire tragikomikus, mindig a statisztikákkal jön, hogy ennyi százalékkal javult az, meg ennyi százalékkal javult az. Hát ugye a statisztikának az azért gyönyörű tudományos statisztika, mert akármit ki lehet belőle hozni. És Churchill mondta, hogy ő csak azt a statisztikát hiszi el, amit ő személyesen hamisított. Körülbelül ennyit a statisztikának úgymond az érvényességéről. És ugye Pintér Sándor, már nekem is ilyen Freud jelzés, hogy Schmidt-Pál, Pintér Sándor, nagyjából egy kutya, úgy tűnik. Ugye lement Pintér Sándor Karcagra, és ott a lakossági fórumot tartott a közbiztonság javulásáról. Tehát hazament, és rá pár napra egy tucatnyi cigány ember a vasúti felújítás során ott dolgozó munkásokat megtámadta, mert nem akarták odaadni nekik a vasat, amit ők eladtak volna. Nem is vállalták utána már a munkások az éjszakai műszakot. Tehát miután Pintér Sándor miniszter urat járt. Konyáron, ugye Hajdú megyében a lakosok követelik a Gárdát. Budapesten, tegnapi híradásokban hallottam én is csak róla, ugye 2 afrikai, nem tudom minek nevezzem őket, 2 17 éves fiatal lánynak a italába belekevert valami nem tudom milyen kábítószert, elvitték őket egy hotelszobára, megerőszakolták őket, az egyik meg is halt. 17 évesen. A másik az pedig most úgy, ahogy talán lábadozik, és hát nyilvánvalóan súlyos pszichológiai problémái vannak. Tehát ez a közbiztonság. Tehát nagyvárostól a kistelepülésig, a közepes városoktól bezárva mindenhol probléma van a közbiztonsággal. Nem itt a 2 hét alatt közbiztonságról. De persze arra van energia, meg van erő, hogy a szerencsétlen rendőröket küldjék a Gárda, meg a Jobbik, meg a polgárőrség ellen. Azok kell, akik tenni akarnának valamit. És azt mondják, hogy milyen dolog az, hogy mi az államnak az erőszak monopóliumát magunknak követeljük. Dehogy követeljük. Hát azt hiszik, hogy nekünk ez jó, vagy nem lennénk szívesebben inkább otthon a szeretteinkkel. Hát mi csak azért csináljuk ezt, mert ők nem csinálják. Arra akarjuk felhívni a figyelmet, hogy éljenek már az erőszak monopóliummal, ne bennünket verjenek már, ezt már megszoktuk. Azok a bűnözők ellen lépjenek föl. És így van a másik, vagy a harmadik ígéret, hogy az elszámoltatás. Ugye Budai Gyula, most éppen aktuális elszámoltatási biztos, abból is volt már vagy 4-5. Mindenki elszámoltatott, csak ugye ezzel az egészen az alapvető probléma, hogy akit el kéne számoltatni, attól ne várjuk elszámoltatást. Ugye holló a hollónak nem válja ki a szemét. Lehet, hogy 1-2 embert úgy ilyen sajtó hisztéria kedvéért meghurcolnak. Nem hulladó krokodilkönnyeket értük persze, de azért az igazán mélyre nem fognak leásni. Miért nem ásnak le az igazán mélyére? Hát mert akkor ők is ott magukra lennének. Hogy az elmúlt 22 évben itt kézkezet mosott. Itt minden összefügg mindennel. Hát mindannyian tudjuk, ezzel most nem árulok el önöknek titkot, önök is tudják, csak ugye egyszerűen nehéz. Nagyon kevesen merik ezt kimondani politikában, a Jobbikon kívül ugye senki.
Másrészt meg hát nagyon ügyesen védik ők magukat jogi és egyéb falakkal körül. A háttérben a politikai erők gazdasági holdudvara összenőtt. Itt valójában, ugye, amikor Dávid Ibolya egyszer még nagyon régen, talán emlékeznek rá, elszólta magát, hogy 70-30. Na, ez volt Dávid Ibolya egyetlen igazmondása. Mert tényleg, biztos vagyok benne, hogy a háttérben a különféle politikai erők mögött lévő gazdasági csoportok megegyeznek. Itt van egy ilyen beruházás, a pénzt ellopjuk, adok neked is valamennyit, hogy befogd a szádnak, ha majd te leszel kormányon, akkor te is adj nekem valamennyit. Körülbelül így működik, van a magyar gazdaság. És ezért van az, hogy náluk a legdrágább az autópályaépítés, meg a hídépítés. Mert nem mondom azt, hogy világon minden egyes, ne lenne olyan országon, ne lenne korrupció, ez sajnos emberi jelenség. Küzdeni kell ellene, de Magyarországon csak korrupció van. Hát nem tudok olyan önkormányzatba elmenni, ahol nem mondanák azt, hogy tűnik el a pénz. Úgyhogy elszámoltatást ettől a kormánytól se várjon senki. És egyáltalán ennyit az ígéretekről. Mi történt, akkor mit csináltak 2 évig? Hát egyrészt azt mondták, hogy forradalmat hajtottak ők végre. Milyen forradalom az, amikor aki ellen egyedeg az kitört, Gyurcsány Ferenc, azért mindig a parlamentben ül. Ez egy forradalom, történelemtanár vagyok, az mindig úgy szokott kezdeni, hogy aki ellen kitör a forradalom, az hát minimum beteszik a börtönbe, de az a minimum. Egy Gyurcsány Ferenc mind a mai napig ott játsza maga játékát az országgyűlésben. Nem volt itt semmiféle forradalom. Imitálták. És ugye létrehoztak egy alaptörvényt, amit ugye még ők maguk sem megmertek alkotmánynak nevezni. És úgy átalakították itt az összes alrendszert. Ez nem szólt másról, csak hogy értsék, nem szólt másról, hogy hatalmukat hogyan lehet bebiztosítani. Itt mindenféle szép, ilyen csillogó, villogó szavak, meg mondatok, meg a szemkoronára való hivatkozás, ez mind csak mese volt. Üres mondatok. A mögöttes tartalom, hogyan lehet a hatalmat bebetonozni. Erről szólt a Fidesz elmúlt 2 éve. És azt kell, hogy mondjam, hogy a kormányzati teljesítményükben ezen a területen sajnos jól teljesítettek. Tehát az országban nem tudnak semmit kezdeni az ország problémáival, de hogy hogyan kell a hatalmat bebetonozni, ebben azt mondom, elmúlt 1000 évben nem volt még ilyen, aki ezt ilyen ügyesen tette volna. Szinte minden egyek, a médiától, a gazdaságon keresztül, az igazságszolgáltatáson át, a gazdasági életig mindent betonoztak. Hiába fogják elveszíteni esetleg a választásokat, ott lesznek szépen az embereik. Mindenhol. És nem 4 évekre választottak embereket most. Tehát nagyon, a maguk szempontjából nagyon profin hajtották végre ezt a hatalom bebetonozást. Sajnos azt kell mondjam. Ez az alaptörvény viszont értékelhetetlen. Legalábbis a mi számunkra. Érzi valaki, hogy azzal, hogy új alaptörvényünk lett 2012. január 1-ével, és ilyen mindenféle ilyen ünnepségek voltak, érzi bárki a változást? Érzi bárki, hogy itt új szelek fújnak tényleg? Hogy új napra ébredtünk, ahogy amikor mondtam? Egyáltalán nem. És a másik nagy dolog, amit ugye ők a kormányzásuknak a zászlóshajójának tartnak, ez a gazdasági szabadságharc. Az is egyik tanárom mondta még nekem gimnáziumban, hogy mindig figyeljek a nagy szavakra, mert a nagy szavak mindig az érvek hiányát mutatják. Forradalom, szabadságharc. Ugye nagyon nagy szavak ezek, és a mögötte lévő semmit takarják el. Itt gazdasági szabadságharc. Mi volt a gazdasági szabadságharc? Bevezették az egykulcsos adót. Ami ugye mit jelent, a gazdagabbakon segített. És ugye azt mondták, hogy mindenki jól fog járni, hát ezt nagyon sokan nem érezték. Ez szerint nem része a mindenkinek. Az egykulcsos adó sajnos, lehet, hogy vannak olyan országok, ahol ez működött, de Magyarországon a magyar társadalom már ez működésképtelen. És ugye Matolcsy György azt mondta, hogy ez azért igazságos, mert aki többet dolgozik, az majd többet fog keresni. Hát Magyarországon ez egyáltalán nem igaz. Magyarországon, aki látásról vakulásig dolgozik, az fal éhen. És erre még bevezet az egykulcsos adót pluszba, az tényleg olyan, aki nem tudom, hogy járnak-e ők egyáltalán emberek között, meg ugye a magyar társadalomnak az alapvető folyamatait, működését ismerik. Az egykulcsos adó az egy hatalmas ballépés volt, és ugye ráadásul olyan gazdasági átcsoportosítást hajtott végre, hogy amit elvett úgymond a szegényebbektől, odaadta a gazdagabbaknak, és ezúttal megfosztotta a költségvetést kb. 600 milliárd forintból, amit aztán megint a szegényebbeknek kell kipótolni. Tehát ez kétszer is ütött a szegényebb rétegekkel. Szóval a másik dolog az volt, hogy hát bevezették úgy úgynevezett különadókat, erre nagyon büszkék. A
különadókat vezettek a bankokkal, multinacionális szektorokkal szemben. Ez önmagában így azt mondom, hogy még a számomra is szimpatikus lenne, ha nem lett volna igaz az, amivel mi a kezdetén felhívtuk a figyelmet, hogy óvatosan ezekkel a különadókkal át fogják terelni az emberekre. A bankok is, a multik is át fogják terelni az emberekre, és a kormány beszedi tőlük az adót, de azok szépen visszaterhelik az emberekre. Amikor majd elmegyünk vásárolni, vagy bankokba, szépen óvatosan kifizetetik velük azt, amit tőlük elvettek. És igazából ez történik. És milyen szabadságharc az, mi volt az egész gazdaságpolitikájuknak a lényeg, a gazdasági szabadságharcnak, hogy fizessük vissza az államadósságot. Hát pont ez volt a szabadságunknak a legnagyobb akadálya, meg probléma, hogy államadósságot kell fizetnünk, hogy belekényszerítettek bennünket még az előző rendszerben, az adósságcsapdába. Hát ebből kellett volna kitörni. Ez lett volna a szabadságharc. Ők meg mit csináltak? Még jobban belenyomták Magyarországot az adósságteherbe. Fizessük, akár ha beledöblünk, akkor is fizetni fogunk. Hát nincs már a magyar társadalomnak semmiféle tartaléka, de Orbán Viktor azt tűzte ki célul, hogy elkezdi szépen lecsökkenteni az államadósságot. Ha belepusztul a magyar társadalom, akkor is. Mert ez tajlik. Ez nem az számít, hogy a magyar embereknek lesz-e munkahelyük, hogy tudjuk emelni a fizetéseket, hogy lesz-e pénz oktatásra, egészségügyre, nem ez számít, csökkentsük az államadósságot. Minden erővel. Már ilyen megszállottság szintjén. Ez a gazdaságpolitikának ez a lehető legnagyobb tévedése volt. Hogy utaltunk már rá, hogy Tamás utalt rá, az államadósságot újra kellett volna tárgyalni. A Jobbiknak ugye ez az elképzelése ezzel kapcsolatban, és ugye erre azt mondják, hogy ja Isten, ilyet nem lehet csinálni, hát számtalan országban megtörtént már az államadósságnak az újratárgyalása, és hát ha valaki egyébként jogosan kérni, az például pont Magyarország. Ami az elmúlt 22 éve, mint a katonatiszt, mindig fizettük az államadósságot. Minden egyes kormány úgy fizette, mint a katonatiszt, ha akár a magyar társadalom megszorítása volt az ára, akkor is. Sőt, hát mindig ez volt az ára. Az államadóságról pedig annyit, mert ugye sokan nem igazán értik, hogy mi ez az államadóság. És fontos, hogy ezt látni, hogy ezt államadóságnak hívjuk, de önök fizetik. És lehet azt mondani, hogy hát a görögöknél sokkal nagyobb az államadósság aránya, ez igaz, viszont a görögökkel ellentétben Magyarországon nálunk nem csak az állam van eladósodva, nem csak a költségvetésnek kell úgymond állandóan deficittel, mínusszal kezdeni az évet, hanem el vannak adósodva az önkormányzatok, el van adósodva a vállalkozói szféra, és el van adósodva a magánszféra is. Tehát mindenki, itt minden gazdasági szereplő el van adósodva. A görögöknél nem hiszem, sőt tudom, hogy nincsenek eladósodva az emberek. Az államnak nagyon komoly terhei vannak, de amiért most a görögök tüntetnek meg földgyújtanak belvárosokat, hogy eltörnék a 13. havi nyugdíjat. A 14. havit. Tehát nálunk ez a probléma, meg Portugáliában és Spanyolországban, hogy ez a jóléti állam, aminek még soha nem is volt, az megszűnik. Ők ezért tüntetnek most. Hát nekünk meg a rossz léti állam is már megszűnik. Nekünk már semmi nincs, és akkor még fizessük az államadósságot. Tegye már fel a kezét, aki tehet róla, hogy államadósság van Magyarországon. Nem önök tehetnek erről. És most már pedig nem szól másról, ez az egész, mint egy spirál, egy lefelé tartó, a bukás felé haladó spirál, ami arról szól, hogy az előzőleg felvett hiteleink kamatait fizetjük a felvett hitelekből. Ezt hívják az emberi, egyéni viszonyokban, ezt hívják uzsorának. Amikor valaki belekerül egy olyan helyzetbe, egy uzsora csapdába, amiből nem tud kijönni. Ugyanaz az államadósság. Nem lehet belőle kijönni. Nehogy elhiggyék önök bárkinek, akármilyen nagy szemüvege van, meg doktori, meg nem tudom milyen címe, hogy az államadósságot azt nem lehet újra tárgyalni. Újra kell tárgyalni. Azért nagyon fontos, nem csak azért Magyarországnak a gazdasági fellendülésének tényleg ez a legnagyobb akadálya, hanem azért, mert ez számomra egy politikai próba is. Ugyanis, hadd mondjak valamit. Vannak ugye, akik hiteleztek nekünk. Gondolom, ezek nem hülye emberek. Ha ők ide jönnek, és itt vannak egyébként, és megnézik Magyarország gazdasági adatait, számait, akkor nekik azért látniuk kell, hogy az ország előbb-utóbb fizetésképtelenné válik. Mert egyszerűen szűnnek meg a munkahelyek, nincs pénz, egy helyben topog az ország, előbb-utóbb nem fogja tudni fizetni az adósságát. Hát egy hitelezőnek ilyenkor ugye mi a érdeke, hogy hát akkor valahogy segítsünk rajtuk, hogy tudják, hogy jó kondíció közé kerülnek, hogy tudjon fizetni. Ugye ez volna a hitelezőnek az érdeke. Azaz, hát elvileg a hitelezőnek volna a legfontosabb érdeke, hogy újra tárgyaljuk, hogy valahogy átütemezzük, vagy kapjon a Magyarország néhány évnyi haladékot. Hát pont neki volna a legfontosabb, hát hiszen el fogja veszíteni a pénzét, tehát nem fogjuk tudni neki visszafizetni.
Ugye milyen furcsa, hát elvileg neki volna ez a legnagyobb érdeke. Miért nem érdekel neki mégis, hogy újra tárgyalják az államadósságot? Mert az egész az én véleményem szerint nem erről szól. Csak részben. Ez csak arról, hogy Magyarországot ezen keresztül tartják fogságban, ezen keresztül tartják pórázon, ezen keresztül diktálnak az állam a kormányainknak folyamatosan, szorítják, vagy kényszerítik őket mindig megszorításra, és mindenki tudja, ők is, és a mi kormányaink is, hogy nem lehet visszafizetni, és a vége pedig az egésznek nem lesz más, hogy amikor majd bekövetkezik már az elkerülhetetlen csőd, mert előbb-utóbb így be fog következni, akármennyire is tolják, akkor majd ide jön az IMF-től valaki, aki már egyébként valószínűleg itt is van, vagy részben már itt van, és azt fogja mondani, hogy Magyarország fizetésképtelen. Hát akkor legyen a föld. Akkor egyezünk meg a földben. Magyarország a földjével fizessen és a vízzel. És akkor letudtuk az adósságot. És akkor letudtuk, jaj, de is nincs semmink. Én szerintem erről szól ez a játék. És ezért nem lett az államadósság újratárgyalását még fölvetni sem, hát nem tudom, ki látta, amikor a parlamentben fölvetettük, Orbán Viktor azt mondta, hogy erről még a parlamentben ne is beszéljünk. Tehát még is sejtsük az ilyet, hogy az államadósság újratárgyalása. Miközben Írországban fölvetik, Görögország ugye kapott kedvezményt, a rendszerváltozás után Lengyelország, Románia, Bulgária, számtalan országban ez téma volt. Nem hogy téma volt, hát megvalósult. Ugye nem akarok az államadóságnál nagyon leragadni, de ezen keresztül szerintem látható, hogy itt valóban szabadságharcra volna szükség, csak valódi szabadságharcra. És milyen furcsa, hogy ugye az egyik úgymond nemzetközi intézmény, ami leginkább benne tart bennünket ebben a rabságban, ugye maga az Európai Unió, aminek ugye a zászlai ki vannak téve az önkormányzatainkban. Ugye már mondtam többször, hogy tegyék már fel a kezüket, most megint mondom, hogy tegye már fel a kezét, aki jól járt az Európai Unióban. Tehát úgy érzi, hogy 2004 után neki megváltozott az élete, sem akarom itt elviccelni, de egy bécsi cukrászdát sikerült neki nyitni esetleg, mert ugye ezt is ígérték. Megvárom még mindenkit, a tolongó kezek között nem látom. Nincs ilyen. Magyarországon elvileg nem járt igazándiból a társadalom senki jól az Európai Unióban. Volt, akik jól jártak, és nem a magyar ember. Miért? Hát ez is várható volt. Most csak tényleg, mivel vidéki emberek vagyunk, józan parasztészre gondoljuk végig. Hát mi a francnak kellett Magyarország az Európai Uniónak? Azért, mert sajnáltak már bennünket, hogy milyen sokat szenvedtünk a történelem során. Szerettek volna rajtunk segíteni? Azt mondta a német meg a francia, hogy annyi pénzünk van, ezek a magyarok meg csak itt szenvedtek, meg szívtak mindig itt a történelem során, adjunk már egy kis pénzt. Hát valakik azt gondolják tényleg, hogy jönnek ide támogatások, meg így mindenki arra hivatkozik, hogy miért beszélünk az unió ellen, hiszen minden abból épül. Tényleg van valaki, aki komolyan elhiszi, hogy ezeknek a pénzeknek a többszörösét nem veszi vissza tőlünk az Unió? Tényleg van valaki, aki annyira naív, hogy azt hiszi, hogy az Európai Unió egy szociális intézmény, ahol csupa Teréz anya dolgozik, és azt várja, hogy hogyan tud nekünk segíteni, a minden egyes perce ezzel teli, hogy segítsen a magyarokon. Hát ez naivitás. Mi, hát meg ugye Bulgária, meg Románia, Bulgária föl van készülve az Európai Uniós tagságra, vagy fölkészült. Nem tudom, jártak-e Bulgáriában most sem. Nincs fölkészülve. Hát azért miért vették föl őket is, meg bennünket is, mert piac kellett. Ezért vettek föl bennünket. Olcsó munkaerő, meg piac. Meg szeméttele. Kb. Ez a három, mi kellett. Mi történt? Az Európai Uniós csatlakozásunkról szólt az elmúlt 22 év. Tehát az is fontos, hogy lássuk, hogy nem csak 2004 óta vagyunk az Európai Unió tagjai, hanem a rendszerváltozás óta erről szól minden. Akkor már ugye kötöttünk egy szerződést, amivel kifejeztük, hogy az Európai Unióba törekszünk. És onnantól kezdve minden erről szólt. Minden egyes politikai döntés kormányzati szinten arról szól, hogy hogyan tudunk végre bejönni az Európai Unióba. Azok meg ott röhögtek rajtunk, hogy ezek még hogy szeretnének is ide bejönni a vágóhídra. És kiszámolták közgazdászok, meg szakértőink, hogy 1990-től eltelt 22 évben, nekünk ez a buli már elnézést, ez 80 000 milliárd forintba került. Tehát ebben benne van minden, amit elveszítettük az Európai Uniós csatlakozásunk által. És mennyit kaptunk vissza, úgymond, amire mindig hivatkoznak? 8000 milliárdot. Az 1/10 kaptuk vissza annak, amiről nekünk le kellett mondani ezért az egészért. Ami történt? Ide jöttek a külföldi cégek, fölvásárolták a gyárainkat, és bezárták, hogy ne legyen nekik konkurencia. És ezáltal megszerezték a piacainkat. Erről szól az Európai Unió, hölgyeim és uraim. És ez valóban gyarmat. Tehát nem az, hogy nem leszünk gyarmat, ez nagyon szép jelszó. Már most azok vagyunk. Magyarországon most egy gyarmat.
És persze, én is nagyra becsülöm Európát, meg az európai értéket, hiszen, ahogy arról már szó esett, mi mindig is európaiak voltunk, amióta ide érkeztünk a Kárpát-medencébe. Nekünk nem mondja már meg senki, hogy mit jelent Európa, ezt védtük évszázadokon keresztül. De az Európai Unió nekem igazándiból semmit nem jelent, sőt, kifejezetten ellenszenves, hiszen a nemzetemet, hazámat folytja meg. És ugye sok kritikát kaptunk még néha, amíg a saját kollégáim is mondták, hogy el kellett ezt az zászlót égetni, biztos, hogy nem volt ez egy kicsit erős. Hát az a minimum volt. Én nem higgyék el, hogy a legmesszemenőbbekig elítélem mindenféle zászlónak az elégetését, ami egy nemzetnek a jelképe. Én mindenkinek, minden nemzetnek a nemzeti büszkeségét tiszteletben tartom, mert úgy vélem, hogy aki más nemzeti büszkeségét nem tudja tisztelni, az a sajátját sem éri meg igazán. De tehát semmi gond. Tehát azt gondolom, hogy mindenféle zászlót tiszteletben kell tartanunk. És soha nem engedni, hogy egy jobbik rendezvényen valamelyik nemzetnek az zászlóját elégessék. De az Európai Unió nem egy nemzeti szimbólum. Az egy gyarmatosító közösség, amely mindenféle szép szavakba burkolva nemzeteket tesz tönkre. És ne gondolja senki azt, hogy az az irány, amit most vett az Európai Unió, ezen változtatni fog. És igenis, az Európaktumnak az aláírása, ugye most megtörtént, és a kormány ebben cinkos volt, az valójában ennek a folyamatnak a szentesítése. És ez nem más, mint hazárulás. Nincs lehetőség arra, hogy ebben az Európai Unión belül Magyarországot talpra állítsuk. És hogy mondjam, itt Békés megyében ugye főként mezőgazdasággal foglalkozó, vagy mezőgazdasággal foglalkozni szeretnének, ugye, most már mondhatjuk nagyjából így is, mezőgazdasággal szeretnének foglalkozni az itt élő emberek. Én nagyon szeretnék egyszer találkozni egy olyan közgazdásszal, vagy szakértővel, aki bebizonyítaná nekem, hogy Magyarország a mezőgazdaságát és az élelmiszeriparát az Európai Unión belül hogyan fogja talpra állítani. Tehát levezeti nekem lépés, hogy majd elmegyünk Brüsszelbe, ott ez lesz, utána elmegyünk ide, ott meg az lesz, és akkor szépen lépésre egyszerűen a magyarországi gazdaságnak a kulcságazata, a mezőgazdaság és élelmiszeripar majd talpra áll. Nincs ilyen. Az Európai Unióban ezt nem lehet talpra állítani. Ha viszont így van, akkor jön egy másik kérdés, hogy lehet-e Magyarországon gazdasági fellendülés bármilyen mezőgazdaság és élelmiszeripar nélkül? Nem lehet. És ettől kezdve akkor zárult a kör, hát az Európai Unión belül nem lehet talpra állítani a mezőgazdaságunkat. De a mezőgazdaság nélkül, mert nincs fellendülés, akkor mi van? Akkor mi lesz velünk az Európai Unióban? Akkor maradunk ilyen harmadrangú tagállam, akik örül egy kis morzsának, hogyha nem vernek nagyon fejbe. Már annak örülünk, hogyha esetleg a mindenféle ilyen eljárásokat megszüntetnek elünk, már ennek kell majd örülnünk. Hozhatunk néhány törvényt a bírákról. Esetleg megengedik, hogy a bírákról döntsük, hogy mekkora a nyugdíjkorhatár. Hát ez tiszta abszurd. Hát esküszöm már lassan a Szovjetuniónál a szabad Európai Unió, amilyen irányba halad. Ami most zajlik, az Európai Egyesült Államok iránya, ahol Magyarországnak körülbelül annyi lesz a önállósága, mint ami mondjuk Virginia államnak az Egyesült Államokon belül. Nagyjából semmi. Lesz majd egy tábla, ez egy Magyarország, majd lesznek ilyen népviseletbe öltözött emberek, akik mutatják, hogy volt itt valamikor egy nép, és igazándiból semmi más. És ha már Békés megyében vagyunk, Kelet-Magyarországon és mezőgazdasági területen, akkor vagy térjek el a legsúlyosabb kérdésre, véleményem szerint, ez pedig a föld. Ugyanis a földünket azért nem tudjuk megvédeni, ismételhetem miért, mert az Európai Unió tagállam vagyunk. Amikor az alaptörvény vitája volt, a Jobbik szerette volna azt, hogy az alaptörvény, mert úgymond alkotmányos szinten rögzítsük, hogy magyar föld külföldi kezébe nem kerülhet. Név szerinti szavazást kértünk, ami azt jelenti, hogy minden egyes országgyűlési képviselőnek ilyenkor föl kell állni, és azt kell mondani, hogy igen, nem, vagy tartózkodom. Fölszólították az összes fideszes, KDNP-st, és mindig azt mondta, hogy nem. Az összes. Hát ez az volt, és mi volt a válasz a folyosón, amikor jöttek néhányan, hát tudjátok el így meg úgy, az volt az, azért nem szavazhattuk meg, mert ki kell lépnünk az Európai Unióból. Az ők maguk mondták el azt, hogy azért nem lehet ez a magyar földet megvédeni, mert az Európai Unió tagjai vagyunk. És erre azt mondták, hogy de semmi gond, ne aggódjatok, majd a földtörvénnyel megvédjük. Majd alkotmányos szinten nem tudjuk, de majd egy egyen alacsonyabb szinten, törvényi szinten megvédjük. Egyébként ez akkor még bizonyos értelemben hihető is volt, hogy a Jobbiknak is benne volt a programjában, hogy a dán, francia, holland, osztrák mintára kellene nekünk is egy olyan földtörvényt hozni, ami megvédi a földet. Annyit mit kell erről tudni? Az Európai Unióban a földet nem lehet védeni, tehát ez az alapkiindulási pont. Egyes országok mégis úgy oldják meg, hogy
beletesznek a földtörvénybe olyan kiskapukat, vagy éppen olyan kiskapukat zárnak be, amin keresztül, ha elviekben nem is tudják tiltani, hogy külföldi földtulajdont szerezhet, de gyakorlatban kizárják. Tehát például Dánia azt mondja, hogy nyugodtan lehet Dániában külföldinek földet vásárolni, de azért elvárjuk, hogy nem tiltjuk, de elvárjuk, hogy ő végezze a Dán mezőgazdasági főiskolát, és mondjuk dánul felsőfokon beszéljen, és még egyéb feltételek. Tehát olyan feltételeket támasztanak, amit egy nem dán nem tud teljesíteni. És azt mondta, hogy a alapítsunk is egy ilyen földtörvényt. Követeljük meg, hogy magyarul beszéljen felsőfokon. Ugye még mondtam is a választási kampányban, én már láttam is a nyelvvizsga biztosokat. Már láttam, hogy Borbály Krisztina előtt kell majd nyelvvizsgát tenni, hogy felsőfokon beszél valaki magyarul, ezt nem sokan mentek volna át valószínűleg. El kell végezni a magyar mezőgazdasági főiskolát, külön erre a célra kijelölve olyan tantervel, vagy az 20 éves, amire elvézni, és egyéb feltételeket tudtuk volna még kitalálni, és akkor gyakorlatilag megtiltottuk volna. És az történt, hogy Dániában nagyjából így is volt, és nagyon büszkék voltak a dánok, csak mi történt? Az Európai Bíróság megsemmisítette a dán földtörvény bizonyos passzusait, pont éppen a dán nyelvtudásnak a főiskolát például. Ami mi történt? Ami ugye ellenünk folyik most itt néhány Pisznicsári kérdésben, a dánoknál a legfontosabb kérdésben a földtörvény megtörtént, tehát a földtörvény, mint olyan, az Európai Unión belül nem járható út, nem védhető ezáltal a föld. És most még egyszer hadd tegyek fel egy kérdést. Ha a dánoknak ez nem sikerült, egészen más pozícióban vannak az unión belül, mint mi, akkor majd nekünk sikerülni fog. Tehát tényleg azt hiszik, hogy majd ott Font Sándor, meg nem tudom még kicsoda, meg a magazosok majd úgy megoldják, hogy ott minden rendben lesz. Nem fogják tudni, még esetleg ilyen szándék is van bennük, nem fog sikerülni. Nem fogjuk tudni földtörvényen megvédeni a földet. 2014 tavaszától jönnek a külföldiek és letarolják Magyarországot. Teljesen jogilag teljes mértékben védhet, a számuk szempontjukból védhető módon. És annyit tegyek hozzá, hogy dán föld ára a magyar földhez képest 20-szoros. Tehát babóért veszik meg úgymond a magyar földet, az értékes magyar földet. Ugye van ez a moratórium, hogy kapjuk az uniós csatlakozás után, hogy nem lehet egy bizonyos időszakon keresztül, vagy évig vásárolni külföldinek magyar földet. Akkor azt mondták, ez azért van, hogy ennyi ideje lesz Magyarországnak, hogy föltornázza a magyar föld árát, az uniós átlagot, és akkor ezáltal